Na ez meg ki, még külföld. Halló? Jó napot kívánok. A Gáspár Győző most per pillanat nincs itthon. Kivel beszélek, ne haragudjon. Kézdi Vásárhely, az Románia? És milyen ügybe tetszik keresni a Győzőt? Koncertügyben? 3000 ember? Aha, sportcsarnok. Sportcsarnok, 7-8 állomás. A hétvégén. Aha, értem. Hát ez szerintem a Győzőnek nem jó, mert mi vásárolni megyünk. Sőt, szombaton Lagziba vagyunk. Nekünk nincsen se menedzser, se producer, se senki, mindegy szemében én vagyok. Ha én azt mondom, hogy nem megy, akkor nem tudom magam milyen típusú ember, hogy az egyszeri nemet nem érti, hogy a tízszeri nem az még ugyanaz. Jó, köszöntöm szépen, viszont hallásra. Csokolá! Szia, Bevus! Hello! Szia! És mi bajod van ma megint? Tényleg soha nem lehet szeretni. Na, szia! Na. Jaj, de jó, kaja főzni, tök Hajka, jó. Mit szoktam még főzni? Ez úgy nem jó. Telefon meg, ez olyan szar, mint tűz. Van valami 1000 éves, van még valami ízi, ócska abbat vehetni. Nem van merülve. Szerintem rangolt a hadirányítva. Ez. Keresett valaki, baba? Romániában keresett egy ember. Nem mondod, mit akart? Hát, hogy valami fellépés, mert mondtam neki, hogy most vásárolni fogunk, meg Lagziba megyünk, úgyhogy nem fogsz ráérni, úgyhogy sajnos. Hogy? Lemondta egy fellépést? Ilyen így, lemondta egy fellépést? Aztán rámegy a hírem, hogy nem megyek el fellépni. Te lemondasz, te várja ma, te lemondta egy fellépést, te mindig okos. Nem egyet, hetet. Mennyit? 7-8 almas. Anyaddal szórakozol velem. Te lemondta egy fellépést, azt tudod, hogy a szippad az életem, te hogy mertél lemondani fellépést vásárlás miatt? Akkor te nem jössz velünk? Hát hétvégén megyünk Bandikával a Lagziába. Hát akkor elmintél a Bandikával a Lagziába. A fellépés sokkal fontosabb, mint bármilyen Lagzi meg Varsalas. Ladidán számat hagyj hívjam visszaért. Mikor egy orvost megkérik, hogy műteni kell, akkor nem azt mondja, hogy nem műtök, mert vásárolni vagyunk. Romania valami sportcsarnokokban van, 7-8 állomás, 3-4 ezer ember, most. Hétvégén? Akkor már most hétvégén elmegy Ladidán számlat, hagyj hívjam vissza, te mindig okos vagy, te mindig! Hogy mersz te ilyet megcsinálni, hogy az én hatnivaimba beleszok? Nekünk nem karácsony! De mi lesz karácsony? Nekünk nem karácsony! De ne azzal foglalkozom, nem... nekem fontosabb a színpad, meg a fellépés, mint a karácsony! Egy deka nem sok. Azért van az angyja, te mindig ne dúsítsél ma a fel. Azt majd beszéltél vele, de szokod beasszony módon elküldted a búzsba, vagy hol? Mi küldtem volna? Magyarul tudsz emberekkel kedves lenni. Kicsoda, hogy honnan merre, mondja, honnan merre. Nyáron is megmondtam, azért nem mentünk nyáron nyaralni, mert a hakni miatt fontosabb. Már egyszer lejár nekem, akkor egész végig itthon leszek vele, azt megyek vele, vásárolni meg Lagziba. Ez az, mikor jár ma le neked? Még Romániában is téged? Ja, és üzen még azt, hogy üzeni neked, hogy téged ott nagyon szeretnek. Vagy azért gondolt rád, mert hogy valami nagyon szeretnek, ezt mondjam meg feltétlen. És majd mi fog téged keresni, de ha nem, akkor ezen a szalmon, ami benne van a hívás infóban. Nagy idejé, te nagyon okos vagy. A hívás naplóban fel tudod őt csörgetni. Na. Nagyon jó. Most jó napot kívánok, Gáspár Győző, elnézést az előbbi félreértés miatt, de nem voltam itthon, ott volt irányítva a kedves feleségemre a telefon. Miről is lenne szólt? Értem. Ez milyen messze van? Megkérdezem meg, ez Budapesttől milyen messze van? Győző, itt kevünk be Nagyváradra, igen. És ide megyünk Kézdi Vásárhelyre. Az körülbelül időben? Minimum 12 óra. Nem a... És határtól még ilyen 800-900 kilométer. Mennyi? 800-900 kilométer. Nem a... Határtól. Nem a gyerekek, az tényleg nagyon messze van. Fogam nincs erre milyen utak vannak, de ez itt egy hegyes vidék, mert ilyen 1300 méteres magasságok vannak. Csillünk, gyerekek. De terepjáróval kellene mennünk. De Győző van megint telefonál felé. Hát te, ennek baja van? Akkor mi mindig minket rángat? Hát rángatod, mi van? Szólt nekem, jöjjek be. Magamra sincs időm, nem még Győzire. Hát a fogalmam sincs, mit találtunk. Otthon nem tudnánk elintézni. Dicsa, mi van majd megint? Honnan ez a kocsi? Én nem tudom, hogy honnan szerezte ezt a kocsit ma megint.
Hát, én már nem tudom, Zoli. Ha jó fogva magamra sincs itt, hogy nincs dolga, amit itt fűzik. Jelentem, a másik sugurom az, nincs kapcsolat? Úgy, a franc, itt mindig én nem tudom. Ez a Beja Isten, csak gondolja, te Beja Isten. Hogy gondolom, a nagy őző, de Zsoltitban nem kéne mindig rángatni, de nem mondja. A másik sugurom, te nem lehet ez jó kapcsolatban. Én nem tudom, én nem is ismerem a sugurom. Nem? Nem is, kétszer láttam. Jó napot! Napot, hello! Szervusztok! Figyelj ma ide, te hankabba! Neked megint mit talált ma ki? Megint mi van ma te? De szép a cipő! De szép a cipő! Illik a álcomban, mindig kitalálsz! Másik sógor nincs el, mindig Zsoltival! Most mi bajod van? Honnan van a kocsival megint? Loptam, megyek a nagy útról szvonni. Hova mész? Térki fal, a térki éthez hozzon? Nem, nem értek. Hát még van mekarikor? Azért, mert itt lesz az első helyszín. Hát én nekem ahol mi közöm volt, neked ide kell menni? Hát hagytok már még szólalni, ez úgy néz ki, nekem ebben fagyba. De csinálj meg odakint? Ideg van. Felhívtam az összes ágótari Jani izikumist, hogy ki tudja, hogy cserélni nekem a nyári télire, sehol nincsen. Mindenhol te de nem gondolod komolyan, hogy ilyenkor tél idején majd fogadnak téged? Hát ez most nem most kellett volna kicserélni. Ha onnan hoztok a kocsit, miért nem szóltak oda? Majd te kicserélem. Miért nem szóltak? Én cserélem ki? Nem, majd anya, ha bejön, az kicseréli Marika. Nézd meg, én nem értek hozzá. Jó, na Zoli, elmentek, hátra parkoltok a kocsival, és kicserélitek. Mi hangsúlyozom, a nyáriról a télire, nem a téliről a nyáriról, mert nyári gumi. De nézzük, amit Zolival lerendezünk, az le van rendezve. Nézd meg. Na, de az nem 5 perc, mert 10 perc, az nekünk körülbelül egy 2-3 óra hosszabb. Gyere Zoli, te alszunk meg, és hova mész? Azt mondjad már nekünk, nem mondod semmit. Hova mész? Romániában. Románia? Ha minek mész te Romániában ilyenkor télen? Mi? Az ember van télen, nem ennyi? Egy beasszony is én? Beasszony én nem megyek. Hát te miért nem mész a Romániában? Hát valamilyen karácsonyra be kéne, hogy vásároljon, nem? Mit vásároltok meg karácsonyra? Ma utolsó két nap. Akkor lesz minden árazva. Akkor veszek az asszonynak is valamit. Menjetek hátra, egyétek, igyatok meg a teát, meg egyén süteményt, azt cseréljétek ki. Mióta szóltál az asszonynak, azóta már kína engem kávéval is. Mi van akkor? Mert teát is látod, nem kellene mondani. Na, milyen gumit cseréljétek ki? A télit kicseréljük a nyárira. Ne. Mi? A nyári gumit levesszük, feltesszük a télit. No, akkor... Már milyen évszakban vagyunk? Most te? Akkor miért cseréled ki a téli? Tévedni nem lehet, te fel vagy gombolva mindenki. Misit fog tartani. Hát engedd ma, aki már nem kapol levegőt. Végyed már, tehát azt miért cseréljél? A kivezeti a hosszúta. Majd Roli szerinted... Mindig Roli fizik? Most egyedül ne szürcsögjél ma, mert szürcsög, mint a fagod alsó. Ha mi? Hát igyed már szépen! Mutasd meg, hogy kell inni, ne? Na, mutasd ki te! Na hát szépen, nyugodtan, így megfogod a szád, így. Te művész vagy, te megtanultad a te bizonyos. Akkor lenyeled. Akkor így nem jó-e? Fiaj, Istenem, beszóljam ma neki! Ne szürcsögjé! Na akkor így álltok meg ti kéne. Na, már ne visz már én. Így álltok meg-e. Ha már úgy viszont, mint az 5 éves gyerekek, na ott már hátul, akkor cseréljétek ki akkora. Gyerünk Zoli. Mindjárt nem megyek, azt viszek még cuccokat, meg nem kell. Jó, kesszűd van. Na menjetek már, ne magyarázzatok. Neked is ezt mindig be kell vallani ilyenkor tél idején, Romániában mész. Hagyjuk ma ezt is. Ha van kesztyűs? Jó van ez nekem szerelem. Nincsen? Kisebb nincsen te? Az nyúlik. A virági nincsen, az jobban romlik. De Evelynek nincs kesztyűje. Hát most, hogyha ebbe tudsz szerelni, akkor ezt is odaadom. Ha nekem is... Aha. Ha csak ilyen van, most ez... Ez van, egyik legyen neked, egyik meg nekem van. Mindig, amivel az előtt csináljuk. Menjetek ma. A győzőként szia. Menjél már, ne szórakozzam, menjetek ma, csak cseréljétek ma, kérdék a sincsé ma fel a... Te nekem mindig... Hát meglátom, hogy veszél el a karácsonyfal a szaloncukrot a gyerekeknek. Menjél ma, cseréld ma. Meglátom, megcsinálom neked. Gyere, gyere, gyere. Kibírjuk én minket cserélni, Zoli? Én sosem csináltam ilyet te. Csináltam a téged, Zoli? Valami gond lesz, hogy valami, vagy minket szokat. Ha? Ne nincs neki ideje. Kinek? Zsőzőzi. Egyen már te. Annak sos nincs ideje. Azt hittem bead nekünk egy teáté. Ha, azt el van intézem minden. Ha. Na Zoli, meg kéne lazítani az anyakulcsokat. Jó, ne. Gyere te idejé. Ne. Azt a rohadt. És veszek ki. Bajban vagyunk, Zoli. Ez meg az nehéz nagyon. Bajban vagyunk, Zolika. Hallod, ez nem jön, de nagyon meg van húzva. Melyik? Hát ezen. Ez nem úgy ki, Zoli. Az az. A súly, a terhet, a fizika törvényi. Zoli. Van fizika törvénye, úgy beszélsz valami győzi. Ez az, Zoli, ügyesek, hoppa, fogal. Mi van? A csavar beesett oda. Azt a mindenit. A vedd már a kereket, ha ezt hadd toljam ki innen. Ja. Csak három csavarra nem mehetnek. Hát nem.
Mindjárt ezt tegyük be, fogassuk fel hárommal, a lábunkra ne essen. Hát most van rajta, gyorsan! Gyorsan, fogassal be! Na, beheteted a kulcsot, okoskod ki! Mert hogy én nem mászok be, Zoli! Nem, a kereket kell kicserélni, nem az állját, nem mondom, nagy lokaj! Megurult, hogy harap csavar el tudsz menni, hely! Nagy lokaj gyerek is, ott fekszik a... Na én nem csinálom, Zsolti! Csinálod a jót, utána meg te vagy a rossz! Na, kezdjük akkor. Egy... Kettő... Három farmer. Ehhez beteszünk egy folyót. Hol volt ez a bőrönt? Hát ez a dzsungelbújó tanzóztam, ez nem volt olyan kicsit büdös. Hát büdös. Arra lehetne ma a türelmet, hogy ezt az inget szépen összehajts nekem. De Győző, hogy tudsz úgy elmenni, hogy még egy darab ajándékot nem vettük a gyerekek? Jó, mondom, mert ajándék. Se Evelynnek, se Virágnak, se senkinek. Úgy hinnak tényleg, hogy anya, majd te veszel. Na menjél hozzá a csillogós öltönyömet, ezt meg vidd le, mert nem veszek. Milyen csillogós öltönyödet? Ami kivárják ma külön. Minek lenne az neked? Na, akarom, hova? Hát nem a Metropolitanba mész te fellépni. Milyen Metropolitanba? Hát akkor hova mész fellépni? Nem a Milánói Scalába lesz jelenésed, basszus, hogy te csillogósba mész. Kimész Romániába, az egyszerű embereknek felállsz a színpadra, és akkor felveszed azt a jó meleg pulóvereket, vagy ezt a szép fellépő ruhát, azt kész! Hát ott úgy is örülnek, úgy is győző vagy, ha csillogósba vagy, meg úgy is győző vagy, ha vagy kabarba vagy. Mindenhogy győző vagy. Jön, mennyit csak hisztem. Én nem győző. Micsoda? Mennyit hisztem. Csak és most ez hogy jött ide? Azt a mondja, szép nagy darab vagy. Szép nagy darab vagyok? Hát te felfejezett egy 6-7 kilót. Van ez se viszont akkor ennyi. Ulfa. Kodaj nem mutni ezzel is, mint ezért. Nem, mert tudod, de még egy. Ulfa. De nem úgy, hogy rendesen igazi volna. Sziasztok. Szia, Virgyike! Szia! Mira, most nem bolondult, tudtad? Virágod, nincs helyen. Szia! Na, majd jövök, jó? Szia! Apaka! Jaj, Dikalannak a fogadat kinyomja! Eteli! Jó, van, elmentem volna. Gyere, kísérjük ki a pontet, gyere! Sziasztok, vigyázzatok magatok, nem vagy jelent. Szagyjál, nem megyek lassan. Jó, rajzolok, pénz! Annyi pénz való, sziasztok! Szia! Szia. Szia, Virág! Mikor jössz akkor pontosan? Hétfőn. Jó, sziasztok! Ez vissza? Ne, Evelyn, ne oda üljék! Mondják a cigányok, Magyar Tarján, te vagy a cigányváró. Győző van, hát nem lehet aludni, mulatsz el. Most bajod van? De mulas, nem lehet aludni. Mulatok, hát majd, jövünk 1000 kilométert, most akkor miért veszed ki a CD-t? Jövünk 1000 kilométert, mulatok, te meg alszol. Na, te mindig esik, és ne dobald, légy szíves a CD-jeimet, jó? Na, te nagyon jó vagy. Na. De mulatunk van. Jó van, akkor mulatunk, majd szomorúak leszünk, és miért nem leheted? Csak. Na. Csak. Arra, na, a dunctu zene.
Jó az. Van, mi ez a büdös? Mi ez a büdös? Nekem minden bajod van, hallgatjuk a zenét, mi ez a büdös? Ez nagy zeneje. Te duncognak benne, nagy zene. Már győzött, te nem tankoltál attól, hogy mondtam? Hát nem. Istenem. Hát itt nem lesz benzinút, te nézd, ahol vagyunk. Ki fog fogyni az üzemanyag? Hát de Roli, nem én vagyok a sofőr, te. Hát de én most pihentem. Pihentél? 150 kilométert jöttél. Abba nem halsz be. Állandóan CD francos mindig. Nem hallgathattam, nem tankoltam. Na, mi azon, amore? Na, te nagyon jó vagy. Te mindig nem lehet hallgatni semmiféle CD-t. Na, ezt hallgassuk el. Tetszik, nem, nem. Istenem. Na. Most hol tankolunk? Nem, azt mondjad, már hol tankolunk? Ez még nem elég 20 kilométerre. De nem elég, de most mit tud csinálni? Na, na. Ki CD? Ne, ne! Istenem, e! Ki dobtad a CD-t? Ki? Mulatunk, benzin meg nincs. Ki dobtad a CD-t, more? Ki? Most abban nem tudom, mi bajod van. Állandóan veszekedsz velem, de mondd meg, hogy mi bajom van. De mondd meg, hogy mi bajod van. Ne lennék ideges, bazd meg. Mi a rákot fogunk ki csinálni? Így. Hát de már lesz benzinkút, ne izguljam, hát az, hogy még egy tábla nincsen kitéve. Itt falu nincsen, nem hogy benzinkút. Jaj, de jó, nézd ma, birka. A birka az most p***ára érdekel engem. Jaj, de jó. De szeretem, gyerekkoromban úgy szerettem birkaékot. Jaj, nézd ma, mennyi birka. Jó lesz, ha miénk lenne, ebből tudnak venni egy jó kis kocsit. Győző, innen jön a büdös, vagy kocsiban van büdös, mert már nem mostantól érzem. Én nem érzek, én kicsit savanyú büdös szagot érzek, de szerintem ez abszolút jó. De nagyon büdösen, és nem a birkák azok. Nem léptél szarba, vagy valami? Vagy mi a brák? Ez szarza. De innen jön tőlem, hét. Hát ez nagyon jó. Hát Roli, én... Megálltál valahol? Vagy meg, aha, amit aludtam, megálltam. Megálltam pisilni jó célén. Hát ez marha jó. Istenem, mi kell még ettől? Fú, Roli, ez tényleg kardi. Észre sem vettem volna, azt gondoltam. Hát mert mulac, b***sz meg. Hát a mulac, az kikapcsolsz. És csak itt van valami, álljunk meg. Álljál félre valahol, lesz parkolók. Annyira nem büdös, mert te ma izéből is izét csinálsz, ez annyira nem büdös. Á, nem. Jó, van ma. Töröld meg a lábadot. Töröld meg a lábadot, töröld meg a lábadot. Te mindig ezt csinálsz. Mivel jobb, hogy fejdegesítjük egy más terület? Gászpitál is tiszta szar. De most mi bajod van? Mi bajod van? Na hát tudom, ez meg Zolikával jöttem volna, ezt halál komolyan mondom. Jobban jártam volna, Zolival jövök. Komolyan mondom, jobban jártam volna, Zolikával jövök. Istenem! Tiszta szar ez a rohadt. Na? Most mi bajod van? Most miért kellett letörölni a pedált? Mondjad ma most a pedált miért törölted le? Most mivel lettél okosabb, hogy letörölted more a pedált? Mivel lettél okosabb? Ha nem vagyok én sinter more, ha sinter vagyok én. Ne törlöd utána a pedált! Égyed el magadon! Istenem! Égyed el magadon! Ha tudom, Zolikával jöttem volna, jobban is jártam volna! Jobban, Zoli! Jobban! Tedd fel a szemüveget, azzal ma okosabb vagy! Egyébként letöröltem a cipőmöm út a kandi! Hát akkor meg a pedált meg úgy hagyjuk? Jó, vem a pedált meg úgy hagyjuk, te nagyon jó vagy! Győző, még mindig üdös, hogy tedd már ki a lábrat az ablakon, egy kicsit hát szerűzünk. Ki? Ablakon leengedd az ablakon. De polond vagy? Dehogy vagyok polond, tehát most kiteszel egy kicsit a lábot, kiszellőzik, az nem lesz annyira büdös. Mare, most ugye nem nézel engem hülyének, hogy dehogy nézlek engem hülyének. 34 évesen tegyem ki a lábamot. Ugye most viccelsz, bolondozom. Dehogy viccelek, most ez halál komolyan. Tényleg nagyon büdös van. Te minden f***ságra ráveszel engemet. Na. Egyik beléptél, csak nem kell mind a kettő. Ó, gyereke, tiszta hülyét csinálsz belőlem. Nézd meg ezt. Nincs a másik cipőt? Hát van. De akkor miért nem cserélünk cipőt? Hát de most ez kényelmes, ez szeretem ezt a cipőt, ez jó. Hát akkor szagoljuk, barátom. Jó, barátom, szagoljuk. Zöld üzemelkedő. Látom, hogy számoltam a perceket. Ez már vége. Nem, már nincs erő. Ó, majd löki magát, mi? Próbálj adni, mi nyomni neki, hát ha felcsúszik. Spórolok, basszus.
Ennyi. Nem ma. Ennyi. Ne. Ennyi. Ne. Kész. Ne. Jaj, a motor is szétszakadt, more. Nem ma. Na most mit csinálunk? Istenem! Nézze be tájat. Nekem nem mondjátok gyorsabban, úgy megyek, ahogy tudok, jó? Rendben? De akkor ott váltátok a rogának, és tényleg megyünk rendesen, jó? De azt mondja a szó... Nem lehet, van a szóba baj, hanem az a baj, nem mész azon az autóban. Hát ez így, hogy az autóban megnyomom ki a plélemet. Hát nem megy 80-nal, de nem is 10-szer kell vele menni. Ott ez. Ott bevezessen ő. Őző, fel kell hívni valakit. Hát most annyi haverom van Erdélyben. Hát valaki ismerős, másik zenekar, akárki. De Roli, most kit híjak? Látja majd egyedül, félek. Csak a megrendelőt, hogy van másik haverom. Hogy mondjam azt neki, hogy elfelejtettünk tankolni, a bolondnak néz, more! Így is úgyis bolondnak néz. More, a bolondnak néz, hát játszolsz velem, viccelődöl. Hát felhívom, hogy hello, szia, nem tankoltunk. Hát azt mondja, hogy sóer, majmok vagyunk. Hát more! Figyelj, fel kell hívni az előzenekart, a Székelylendet. Jó van, ma már pont ide jönnek egy vadidegen embernek, jó? De miért vadidegen? Én beszéltem velük, teljesen jó fej. Én mikor beszéltél velük? 2 évvel ezelőtt, Roli. Hát most jó van, ma most nem... Ki ez? Győző, egy próbát megér. Hiszel még a csodalban. Na, figyelj, hogy hívják a gyereket? A nevét nem tudom. Hát ide a telefonon? Hello, szia, Roland vagyok, Bangó Roland, a Győzőnek a sofőrje. Te, figyelj rá, mi nagyon nagy gáz vagyunk. Ti hol laktok konkrétan? Te, figyelj, kifogyott a üzemanyagunk, kifogyott a gázolaj az autóból, és nagyon meg vagyunk akadva, nem tudunk tovább menni. Targón, Secuica. Nem ott vagyunk, az a ő nevük, te most írtam be. 25 kilométerre vagytok tőlünk, kollega! Jó lenne, hoznátok valami kannába üzemanyagot, legalább 10 liter. De dízel legyen, kollega. Dízel. Dízel, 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 gázolaj. Gyere, nem öntözni, jöttünk a kertbe, more, slag. A more, a slag minek, azt a kertbe tudjuk használni. Egy slagunk nincs, de műanyag dobozból vagy üvegbe el tudjuk vágni, ha van valami bicskátok, mert nekünk az nincs. Oké, na várunk titeket! Gyertek, gyertek! Jó, jó, szia! Ők azok basszus, hallod? Itt vannak! Úristen, de komolyak! Aztán... Uramisten! De szálljunk ki! Ez nagyon meleg! Jézus Mária szentkény! Hello! Sziasztok! Ha, hallihó! Melóból vagyok, kicsit büdös vagyok. Hallod, mennyi? Mennyi? Nem velem mi? Kozák Zolik! Itt Zolik! Kozák a Czandrát! Itt jön neki! Szia Zoli! Hello! Kozák Zolik! Kozák Zolik! Szia Zolik! Kozák a Csöncsibe kell megyek! Várjam, már segítek! Elég sok állapot! Jó, bírom egyet! Lassan! Lassan, Mori! Hány litert hoztatok, kollega? Hogy? Hány litert hoztatok? 25. Hány lej volt? Ne hülyeskedj. Hát nem tudom, most már hagyjad. Hát nekik kell fizetnünk, ne hülyeskedj. Hagyjad, végig, de fenébe.
Ingyen nem fogadjuk el, testvére. Az adott, hogy törgázol el, ez azért nem kevés. Tényleg győző, honnan tudtátok a telefonszámot? A Mori, nem ti küldtétek valamelyik őtök? Nem, te adtad nekem a CD-t, mester a fellépéssel. Dani, látod milyen jó, hogy feltettük? No. Várjál. Halló? Várjál, megtartok. Szevasz, fogd meg. Hogy? Jó, hát, hagyd ott a szigetelést. Nem tudok most faktúrát adni, hogy a... Mi? Hagyja ott, hagyd ott a szig... a dolgunk van. Mi? Hagyd ott, nem süke? Hagyd ott a szigetelést. Mondd meg. Faktúrát kérne. Halló, szervusz. Igen. Itt vagyunk már győzőikkel, baj van. Milyen? Gáspár győzőikkel. Igen, vagy megkapod, igen, szervusz. Kicsit mi várjatok, hagyd bugybarékozzon. Meg lehet nézni? Nézzük. Nem látom, mi is van. Nagyon jó van. Jéééé! Jó van! Na várjál, rá kéne indítani! Kártyával indul! Ezzel együtt! Tedd le, hallod ő? Kártyával indul ő? Nem, hogy indul kártyával. Nincsen kártya olyan? Ez nem kártya, no, ilyetik bele. Aha. Az jó van. Jó van, megy! Ó, fasza vagy nagyon. Nézd meg az órát, jó? Én meg, de komoly. Tényleg jó az az. Szeretném, ha lenne egy ilyen, nem? Hallod? Mi az az autó AC? Mi van? Oh. Ez az autó AC! Ez itt mi? Mi ez? Ez nem AC, ez a klíma, more. Klíma? Yes. Autó, mat a klíma? Autó, mat a klíma van benne. Azt a... Ez mi? Jó. Na haladjunk, jó? Odadom, tényleg, ez egy kipróbálható. Jó, nem? Minden gerte. Remélem, koszt nem csináltam. Na, csináltatok koszt. Indíts be, more. Várja. Na, indíts. Azt megy. Na már drumoktathatod. Várja. Mori, megy a köcsi, Mori. Na nézik még, nincs ezek? Na jó, várja. Ez alapfelszereltségi. Figyelj, megy, jó van, az a málus. Ugodik fordulat, szám, nem. Na jó, Mori, hát vezessem, majd én megyek a Dacia-val. Úgyse vezettem mi Dacia. Figyelj, azt a Dacia-t, akarod-e vezetni a Dacia-t? Majd én vezettem a Dacia-t. Szekérnek, jó, hát nem megyek gyorsan, gyerek, itt a fél se jó rajta. Mert nem tudok gyorsan menni. Pedig... Jó, reggel jó. Mi jó? Mi jó? Reggel jó volt Attila, ne jó volt a nyavaját, alig lehet, háromszor meg kell pumpálni ahhoz, hogy megálljon. Van egy egyenes egy erőz már meg ezt a szerelőzőt. Gyerekek, mert nem vezettem még én autót, csak... és ez tényleg nem jó a fék rajta. Így van, ezt mondom, hagyd még így győzni, úgy vezetem, hogy akarsz, kész. Jaj, ne ordíts így a fülemben, hát a bal fülem le van zsibbadva. Nem ordíts, te bemberzsek, nem is én beszéljetek. Tehát le van zsibbadva a bal fülem, kicsit négyszer hát is lesz a sorodat. Hát csak én, ha előre hallok és kurva büdös van. Hol lennék ilyen büdös? Hát most vettem fel, nem olyan rég tisztán. Ilyen lány, csak normális. Na győzítő, győzítő, te vagy büdös? Hát persze, én nem fürödtem ma a kétet. Amore, ha beleléptem valami azt a cipőről, mi biztos rajta maradt, azt azért a nillantos. Beleléptél valamiben? Bele, igen. Na, húzzuk le. Jó, mert ha húztatok le az ablakot, hát repas vagyok, ha... Tessék, húzd le az ablakot. Én húzom le az ablakot, na. Hát itt van, erő van büdös, nem állt. Nem, nem belőle, hogy azt is lehúzod, akkor itt egy k***a nagy húzat lesz. Berítik az ablakot. Vagy... Figyelj! Állj, nem biztos, hogy tudom tekülni az ablakot. Anya vajába van, te k***a ablakot nem tudsz felhúzni. Most nem értelem, miért szálltok ma a gyereket. Miért nem lehet? Hát nem szálltok, utasok, kifogyott a benzint, meg itt felhúzni. Miért nem lehet, hogy kifogyott az ablakot, tényleg aranyosak vagy. Jaj, meggyőzik, én nem megyőzik. Jó, nincsen. Van neked jobb? Nincs. Ezzel járunk, kész. Mit csinálok? Ezzel járunk, kész. Ilyen autó, ezzel járunk, kész. Szeretetek ezt a stílust, amiben vagytok most? Ez egy kis csinos felség, kis polci. Hát ez egy ilyen munkarúja igazán, de munkarúja. Ugye a színpadi jelmezt illeti, az se sokkal különbözik. Majd meglátod. Nem tudom, előttünk lépsz fel, vagy hogy? Majd eldöntjük, hogy... Tényleg ezt majd meg kell beszélni. Majd kitaláljuk. Miért ez egy ilyen melós tella? Minden megteszed érzel, felvallom a
Hogy megyünk tovább, hogyha jó közönségünk van. Sziasztok! Fiatalok, bocs! Nem tudjátok, hogy ki ez az autó? Nem tudjuk ki. Gyerekek. Mindig meg szoktunk állni az ajtóba, a diszkó ajtajába. Erre mi van be az idejét? Ajtóban nincsenek autók? Álljak rá tetejére, vagy most mi a rák? De Roli, el szeretnénk menni, van a közönség. Na. Mi azt hittünk, megyünk vagy nem megyünk? Megyünk. Ezek is ki tudnak ott tanulni, hogy hogy jönnek el. Mi vagyotok van meg, bocsánat? Kéne, nem megyünk az eladásra. De gyerekek, hogy menjünk? Itt állunk, be vagyunk ragadva. Szerinted hogy menjünk? Nem fértek? Hol? Ott az oszlop, Moren. Biciklivel esett. A biciklivel. Ott az oszlop. Nem tudja senki, hogy kié. Na gyerekek, oldjuk már meg valahogy, hogy érünk oda a helyszín. Menjünk a miénkkel, jó? Beférünk minden négyen. Menjünk minden négyen, jó? Messze van a helyszín. Nincs messze. Visszajövünk, kiderünk, elesztem az autó. 8 kilométer. Na gyerünk akkor azzal, de ne gyerünk, hát teljesen mindegy, hogy Dacia vagy nem Dacia. De menjünk. Szevasztok, sziasztok! Elérjük a fellépést, menj az idő. Gyerekek, 7 percig vagy odaérünk. Ez nagyon komoly. Én úgy tudom, hogy itt most menjünk ezen az utcán végén, azt el kell térjünk jobbra, nagyon kell vigyázni erre. Jobbra? Igen, mert hogyha elnézzük, akkor elmegyünk másfele. Gyerekek, képben vagytok? Persze, egy gyönyörű képben vagyunk. Hova vagyok. Kell menni? Jó, figyelj, te azt mondod, hogy tudod, megbeszélted nyugodt. Gyerekek, tényleg, víz, itt nem van benne a Roli, ahogy venni a sofőrséget, azt jól előbb odaérni, azt így mondjátok, merre kell menni. Figyelj, nem bízol bennem. Menjél már, de te gyorsabban add ezt, tényleg majd nem fogok. Nekem nem mondjad, hogy gyorsabban úgy megyek, ahogy tudok, jó? Rendben? De akkor add már tehát a kollégának, és tényleg menjünk rendesen, jó? Te azt mondjad, hogy... Nem veled, van a szóba a baj, hanem az a baj, hogy nem mész ezzel az autóval. Hát ez így megy az autó, megnyomom ki a pléna pedál. Hát de nem ez 80-nal, de nem is 10-zel kell vele menni. Kollega, tényleg megvezessen ő. Attila, nem álljak meg? Álljál meg, vezetek. Álljál, ne állj meg, meg vagyunk állva. A szélgészvénket. De hagyd vezessek be, mert itt tényleg... Kiszállok így, hogy megy a kocsikon, mert előbb oda jönnék. Akkor már döntsétek el, hogy megálljak én, hogy menjek. Álljál meg. Jó, itt megálltam. Szerintem itt mi k***vára meg kell fordulni, érted? Azért, mert itt mi... Itt majd mi nagyon nem jó helyen vagyunk. Gyere majd ide, nem vagy a rosszalma, te is van tényleg vagy. Cseréljetek helyet, de gyorsan, jó? Na. Neked hogy sikerült beülni, nem azért? Mindjárt megütöttek. Indulhatunk? Indulhatunk, de ne csapkodd az ajtót, meg kérlek szépen. Nyomjad neki, jó? Nyomjad neki. Azt hiszem, a kéziféget felúsztam. Ez az a váltó? Na, ez az. Ugye?
Na itt most merre megyek? Itt a tábla, látod ezt a stop táblát? Itt nem érsz előre, itt megy. Barra, barra, Roli, ne jobbra, barra, vagy barra. Na itt bar, ez az. 44 percet. 44? Mit fogunk mondani, gyerekek? Elnéztük az utat, ez hülyeség. Itt lesz, vigyázz, itt lesz a műfáz. Na ez az, na végre, na jó itt van a műfáz, hogy tényleg jó. Jó helyen vagyok. Gyerekek, én azt gondoltam, hogy jobban is mentek a környéken. Jó van, Győzi, de nekünk nincsen GPS-ünk. Hát de jó, gyerekek, nem GPS, Sargontaljamban jöttök hozzá, nem GPS-szel viszlek a gyerekek, ahol múlt ismerem Sargontaljamban. Na bocsi, azt a fát kivágták, ahol tudtam, hogy jobbra kérdés. Jogatok, jó anyja, ilyen kikenek. Jó van. Ha nem vágták ki, kivágták. Jó van, testvérem. De hát te mondtad, hogy ott megyünk balra. Jó van, fainak vattam. Balra is mentünk. Hát szépen köszönjük, kívánok mindenkinek, a szeretettel köszöntünk mindenkit, kezdjük várja mennyire van. Most már látunk, hogy úgy mondtam, hogy úgy köszönjük. Na jó, van, jó lesz. El akarom felejteni ezt az egész unok talácsiát nekem. Én nem kérek pálinkat, bocsánat. Nem iszok alkohol, gyerekek. Nem is elég pálinkat, tiszteletiteket. Győzi, kötelező. Nem. Figyelj, Győzi, kötelező. Nem iszok pálinkat. Röldjük, mondjad már nekik, hogy én nem pálinkat. De Mare, én ilyeneket csinálszak, én fogyom. Hát pálink előtt jól teszünk. Mare, hagyd már, hogy szoktam enni. Csak akarom, de én nem iszok. Akkor már legalább kocsítsuk. Most oldal meg a jó kis székeit. Gyerekek, én még életemben nem ittam pálinkat. Mit a pálinkat? Nem ér. Egészséget. Egészséget. Jó. Ó, Mori, hát kell lenni csukinak. Azt én tegyem fel. Azt te? Jó. Ó, a világi, a zöld, akkor a brüss, ennyi. Így, de ahogy csináltam, Mori, csinos vas. Rövid is, hogy meg a simulja létú. Azt mondom a széki, hagyjaja, polgármester úr. Mától nagy a helyet én vagyok, polgármester úr. Végre bulizunk a két napon, de polgármester úr. Máma magamat beiktatom, polgármester úr. Én a hivatal a színpadon. Hiva, hiva, tala, sin padón. Hiva, hiva, tala, sin padón.